Milyen Bádi, jössz síelni? Síember. Nem nagyon csúszik ez az a vad. Előre, előre. Rogyasztod a tér. Éppen előre. Most szálljunk, barátom. Először lefékezzük. Na de most nem mondom azt. Csak lefékezzük. Na próbálj megcsúszni. De itt nincs lejtő, az a baj. Itt nem lehet. Csak lépkedni tudsz. Korcsolyázni tudsz. Az nagyon Korcsolyázz a megy. sílét. Az is jó.